A kurva életbe! Majd lesznek hasznosak. Jó a faszod. Assza meg! Kurva anyád, bárki vagy is? Halló! Szevasz, te vagy az? Aha. Mi most? Nem a legjobbkor hívsz. Mi a fasz van? Ez meg mi a fasz? Egy hulla. Hazafelé jövet ütötte meg. Egy hulla? Hát, ha. Ezért hívtál át? De egy hulla nem elég, bazd meg, hogy áthívjalak? De elég bazd meg, hogy áthívjál, de nagyon jól meg lettem volna a hullád nélkül. Miért engem hívtál át? Te vagy a legjobb haverom, tudod, hogy... Bazd meg, hát de ez akkor is egy hulla. Mi a fasz csinálok én egy hullával? Azért hívtalak téged, mert neked jó aludni.
A logikám? Mi a fasz köze van ennek a logikához? Mindig jó matekos voltál, majd csak kitalálsz valamit. Ja, már ki is találtam valamit. Van itt önnek resztkönyved? Mi a paszt akarsz egy kreszkönyvvel? Most ne kérdezősködjél egyszer, hanem hozd ide azt a kurva kresztkönyvet, jó? Na, majd meglátod, milyen jót találtam ki. Tessék, itt is van. A balesetet követően tájékozódjon a balesetben érintettek állapotáról, számáról, a sérülések súlyosságáról. Ez az, jól emlékeztem. Most ezt találtad ki? Igen, ezt találtam ki, mert itt egy szó sincs arról, hogy üsd el azt a rohadt köcsögöt, utána tedd be a kocsidba, aztán pedig vigyed haza és lebazd a szoba közepére, mint egy krumplis zsákot. Ez szerint a könyv szerint elgázolsz egyet, beteszed a kocsidba, és ha még útközben még pár köcsögöt elgázolsz, még azt is beteszed a kocsidba, és beviszed a kórházba. És nem pedig hazahozod, és átívod szerencsétlen barátodat, mert ez kurvára nem logikus. Képzeld, én is tudom, mit kell ilyenkor csinálni, de nem tehettem. Nem tehetted? Miért? Nem tudod, hogy hol van a kórház, vagy mi? De tudom, hogy hol van a kórház, csak épp előtte szívtam egy tudtós. Tudod? Ki nem szarja, hogy mit csináltál előtte? Hát talán majd a zsarok miután kimutatták, hogy beszívtam. És beszívva vezetek kocsival, elbaszok valakit. Érted, eddig ez csak egy valaki úszta meg. Te fasz, hát a fivet nem tudják kimutatni, csak a piát. Még azt nem tudják kimutatni. Egy fasz tudják kimutatni, te fasz. Jó, egyébként ittam is. Ez kurva jó. Bepánikoltam, hazahoztam, most inkább azt kéne kitalálni, hogy mit csináljunk vele. Oké, rendben, kitalálok valamit. Mi ez a kuplerá itt már? Hát, mik ezek? Könyörgöm a földön. Kerestem a kedvenc pontjákban. Még mielőtt elgázoltam ezt a nyomorút. Hát ezt nem tudom elhinni. Hát egyszer nem tudom elhinni, hogy a barátod vagyok. Te dumálsz, aki egész nap a kengyelfutó gyalogkakukot bámulja. Egy pillanat, nem kengyelfutó gyalogkakuk, hanem Tom és Jerry. Óriási különbség. Hát tényleg óriási különbség, hogy egy macska üldöz egy patkányt, vagy egy sakál. Egy nem sokkal préri farkas. Oké, préri farkas üldöz egy madarat. Igen, és nagy különbség van. Elmagyarázza, mi a különbség? A Tom és Jerryben a macska üldözi az egeret, és néha el is kapja. De abban a rohadt kengyelfutó gyalogkakukban, akárhányszor üldözi az a kurva préri farkas azt a rohadt madarat, soha nem kapja el, tehát nem fair. Ezért jobb a Tom és Jerry. Oké, de ezt a hullát mégis csak el kéne tüntetni, jó lenne, hogyha kitalálnál valamit. Jó, megpróbálom, mondtam már. Te szerinted mikor kezd büdösödni engem? Hát nem tudom, nekem még sose volt ilyenem. Na figyelj! Anyád mikor jön haza? Hát, beúrik meg a cukrászdába nekem süteményért. Ha, milyen kurva rendes. De mégis mikor? 6 körül? Nem, Jó, figyelj. Szemetes zacskó van itthon, olyan fekete szál, tudod? csak kék. Nem jó, fekete kell, bazd meg. Csak kék van, bazd meg. Nekem ne bazd meg olyá, bazd meg. Most éppen azon vagyok, hogy te kibaszott hulládat eltüntessen, nem az én kibaszott hullámat, úgyhogy fekete kell és kész. Jó, mozog. Gumikesztyű? De az meg mi a fal? Jó, mozog az. Mit találtál ki? Hát tudod, te mondtad, hogy matek. A probléma végül is matematikai jellegű, és a megoldása is az. Matematikai. Törtek. Törtek. Most mi van, most minden számomra vissza fogsz kérdezni? Igenis törtek. De itt talán megjegyeztél már az iskolában, hogy ha van egy nagy problémád, mondjuk egy torta, és abból kis tortákat akarsz csinálni, akkor a törteket alkalmazod, nem? Fel akarod darabolni? Jó. Ezen gondolkoztál ennyi ideig. Az összes kibaszott filmben ezt csinálják. Hát na és attól még jó ötlet, nem? Nem véletlenül csinálják a filmekben is ezt. Hát ezt faszom se gondolta volna, hogy ilyen nehéz eltakarítani egy hullát. Hát majd erre gondoljál legközelebb, mielőtt elbaszol egyet a kocsiddal.
Van még valami? Uh-huh. Ezzel meg a francot akarsz csinálni? Levágod a körmét, vagy mi? Ez te figyelj csak. Szerinted hány szokásba illik az ilyesmit, vagy... Hát te vagy az okoska, neked kéne ezt jobban tudnod. Jó, na hát szerintem erre nincs semmi általános szabály. Na jó, szerintem kezdjük el, aztán majd így meglátjuk, jó? Ez micsodája? Tudom még. Jaj, basszus! Na jó, nem, hát ez kusztustalan, fejezzük be. Most kezdett éppen érdekes lenni. De nem, mert ezt nem csinálhatjuk be, mert ez csupa vér ez a szar. Miért mit gondoltál? Kis cicák fognak kijönni belőle? Nem tudom, de basszus, ezt fejezzük be. Hagyd már abba azt a szerencsétlen. Hagyjál már. Miért? Akkor most mit fogunk csinálni szerinted? Nem tudom, de ezt fejezzük be. Figyelj csak, én találtam ki valami okosat. Van egy haverom, üzlettársam, na, szóval tőle szoktam füvet venni. Vannak jó kapcsolatai, ő majd biztos el tudja intézni, szerintem neki kéne szólni. Keverjünk bele még valakit. Remek ötlet, sőt, kurva remek. Na, ő majd biztos kitalál valami okosat. Szerintem az is fasság volt, hogy nekem szóltál. Most még itt vadidegen embert is bevonunk. Hát ezt már nem fogod megúszni. Neked talán van valami jobb ötleted? Szorít az idő, már nem fogunk sokáig itt tartani, tehát megjön anyám. Süteménnyel. Igen, a kibaszott süteménnyel, itt talál engem egy hullatársaságába tévét nézve. Ebből kurva nagy botrány lesz. Hogyha nem csinálunk valamit, akkor 2 hullát kell eltüntetni. Figyelj. 5 perccel lakik innen. Ő eddig mindig tudod segíteni. Jó, menjünk át a haverodhoz. Csak egyszerűen nem értem, hogy akkor engem miért kellett belekeverned ebbe az egészbe. Tudod, hogy te vagy a legjobb barátom. Néztem ezt a hullát, és te jutottál az eszembe. Jó, figyelj, ne nyald már a seggemet. Megbeszéltünk, átmegyünk ehhez a, hogy is hívjákhoz. Medvének hívja mindenki. Medve. Ez aztán remek. Majd medve elintézi, mi? Ó, majd meglátod. És mit csináljunk addig a hullával? Itt hagyjuk, nem fog elmenni sehova. Hát ez aztán kurva eredeti volt. Na és mit csinálsz, ha anyád közben betoppal? Soha nem szokott bejönni a szobámba. Ja, gondolod te. Jó, addig betesszük az ágyam alá a pornók közé. Legalább ő sem unatkozik addig. Ha. Ki ez a fickó? Hello. Mi célba jöttetek? Most kivételesen nem fűért jöttem. Tudjátok, nem is igazán kedvelem, hogyha fűnek nevezik. Tudjátok, mit csinálok minden reggel? Elszívsz egy füves cigit? Leszopod magad. Minden reggel, amikor felkelek, kimegyek az én kis kertembe, felnézek az égre, aztán lenézek az én kis rétemre és megüntözöm azt. Ezért mondhatjuk azt, hogy a rét belőlem van, a füvet tőlem termett, ezért amikor füvet adok el,
belőlem adok egy darabot. Úgy, mint Jézus adta vérét, értetek? Értitek? Igen, teljes mértékben, de szóval hát most nem azért jöttünk. Akkor most mondjátok, kivetettek okát. Szóval arról lenne szó, tudod, hogy az a helyzet, hogy elgázoltam A valakit. halálra? Eléggé. És most nem tudom, hogy most mit kezdjek vele. Hol van a test? Ott van az ágy alatt, oda tettem. A szívomot. Mert mégis hova faszba tehettük volna. Nem szeretem a csúnya beszédet a házamban. Folytasd. Hát szóval, hát arról lenne szó, hogy hát nem tudom, hát talán tudnál csinálni valamit, hogy esetleg. Hát végül is erre valók a barátok, nem igaz? De igen. A következőt fogjuk tenni. Felül egy nagyon jó emberemet, aki úgyis ilyesfajta szívességet szokott tenni nekem. Már régóta beszélni valóban van vele. Hamarosan ott lesz nálatok és megoldja a problémátok is. Úgy, mint a Wolf a ponyva regényben. Remélem azért annyira nem rossz a helyzet. Hamarosan megérkezik, most távozzatok. A problémátok megoldva. Köszönjük, megháláljuk majd valahogy. Arra is sor fog kerülni. Menjetek. Most meg el kell intézzem valamit. Utána telefonálok. Figyelj, nem lehetne, hogy most előbb telefonálják? Kizárt. Számomra ez még a te hulládnál is sokkal fontosabb dolog. De most mi lesz addig, ha történik valami, hogyha érted, valaki felfedezi a hullát most? Ezen a híron majd akkor megyünk át, hogyha odaérünk. Most menjetek. Köszönjük szépen. Köszönjük. A főszerepben Augustina Sherry, Színetár Dóra. Lucetita. Te nem érzel valami szagot? Na ne basz ki velem. Nem basszak ki veled, hát ha lenne kibaszási verseny, akkor azt ma tutira te nyernéd meg. Gratulálok ehhez a nagyszabású medvédhez. Na most mit vagy úgy oda, megmondta, hogy segíteni fog, nem? Megmondta, nekem ez akkor se tetszik. És mi lehet fontosabb, mint hogy segítsen nekünk hullát eltakarítani? Talán ma még nem húgyozta le azt a drága látos füvét? Figyelj, nekünk nincsen más dolgunk, csak várni. Hát nem tudom, én még mindig nem vagyok meggyőzve. Figyelj, mesélek egy sztorit, hihetetlen. Erről kiderül, hogy mennyire megbízhatóak leszek. Na, halljam azt a nagy sztorit. Figyelj csak. A medvénél ül benne az embere, Miért? erre megcsörön a mobilja, mondja, hogy valami gáz van, a rendőrség ott szaglászik a raktárja körül, elnézést kért a medvétől, azt mondja, hogy ő le akar lépni erre. Tudod, mit mondott a medve? Na, ugyan vajon mit mondott erre ez a híres medve? Azt mondta, hogy Már ne haragudj, de most éppen már ne is tárgyalunk. haragudjál, de most éppen. Nem fogom hagyni, hogy bármi is fölösszakítsa ezt. Csak ülj nyugodtan. Szia, én vagyok. A te embereid szaglásznak egy raktárban kint Újpesten? Aha. Igen, hívd vissza már őket, oké? Okay? És ha lehet, ne is menjenek oda többet. Köszi. Gyerek, jól van? Megkaptad CD-t, amit küldtem? Igen. Igen? Hát én is imádom a zenéjét. Azért küldtem. Jól van, csókolom, Julikám, szia! Na hát erről ennyi. Most folytassuk. Na, hát ezt mondta a medve. És amit a medve mond, az úgy is lesz. Hát ez egy nagyon meggyőző történet volt. És mi addig mit csináljunk? Na, hát nincs sok választásunk, úgyhogy nézzük a tévét. Na, ez az első jó ötleted ma. Kösz.
Tudod, miért reklámoznak annyi mindent jó nővel? Na miért? Azért, mert nézed a reklámot, és ha legközelebb mész vásárolni, akkor arról a termékről eszedbe jut az a jó nő, és így tudat alatt úgy érzed, hogy megbaszhatod azt a nőt. Hát ezért. Ez ostobaság. Figyelj, én még soha nem vásároltam semmit azért, hogy reklámnak megbasszom. Jó van, nem úgy értettem, ezt egy pszichológus haverom mesélte, ez azt jelenti, hogy Hülyeség. tudat alatt akarod megbaszni. Hülyeség. Nem hülyeség, figyelj már rám, légy szíves egy nagyon kicsit. Nézed a reklámot, tudat alatt úgy érzed, hogy látod azt a jó nőt, Hülyeség, hogy akkor a termékkel hülyeség. együtt őt is megkaphatod. És miért lenne már hülyeség, bazd meg? Hát, és amikor jégkrém reklám van, és a nő mondjuk így érted, úgy csinál, mintha egy dákót Én még szoknak, és soha. arról nehogy már ne az jusson Soha, neked figyelj, eszedbe. én vagyok az ostoba, hogyha azért veszek én. Na jó, hogy oké, lássam, hogy... rendben. Egyszerűen nem vagy képes fölfogni, miről beszélek, jó? Jó, oké, befejeztük. Téma befejezem, az meg. Peugeot, te megbasznám. Na jó, elnézte a picsába már. Hát. Mi ez? Tiéd szó? Honnan jön ez? Honnan jön ez a csörögés? Szerintem a újra. Aha, tényleg innen jön, gyere, húzzuk belőle. Húzzad! Banyek? Mi az, hogy banyek? Nincs is olyan szó, hogy banyek. Basszus ócsa. Nem tudom nézni ezt. Mi a franc van? Atya úristen. Honnan ismeri ez a medvét? Ez még micsoda? Ez meg mi a franc? Mi a fene az? Jézusom. Ez te vagy? Hát, szerinted? És mi a francot csinálsz? Éppen megrövidítem a medvét. Megrövidíted? Megrövidít. Így van, csak azt nem tudom ki. És ez engem zavar, nagyon-nagyon zavar. Hát ezt megértem, engem is nagyon zavarna. Örülök, hogy érted. Fontosnak tartom, hogy az embereim megértsenek. Ó, hát ez csak természetes. Megbocsátasz egy pillanatra? Tessék csak. Igen? Mi? Jézusom, ne bassz! Oké, mindjárt ott vagyok. Hú, bocsáss meg, de medve, de el kell azonnal rohannom, zsaruk szaglásznak a raktáromnál, és le kell állítanom valahogy. Már ne haragudj, de most éppen tárgyalunk. Nem fogom hagyni, hogy bármi is félbeszakítsa ezt. Csak ülj nyugodtan. Szia, én vagyok. A te emberid szaglásznak egy raktárban kint Újpesten? Aha. Igen, hívd vissza már őket, oké? És ha lehet, ne is menjenek oda többet. Köszi. Gyerek, jól van? Megkaptad CD-t, amit küldtem? Igen. Igen? Hát én is imádom a zenéjét. Azért küldtem. Jól van, csókolom, Julikám, szia! Hát erről ennyit. Most folytassuk. Hú, hát igazán nagyon rendes tőled. Most aztán az adósod vagyok. Szóval azt szeretném, ha kideríteni, hogy ki csinálja ezt, és... Megöljem? Nem, Isten meg. Csak tudni akarom ki az, majd utána eldöntöm, hogy mit és hogyan. Csinálhatná egy pár. Hát ezt nem hiszem el. Meglopod medvét, és utána még van Megrövidítem. Jó, megrövidíted, és utána még van pofát szívességet kérni tőle? Figyelj, Hát most. ezt nem hiszem el. Na most mi van? Most nem gondoltam volna, hogy meg fogja tudni, ő az egyetlen, aki el tudja ezt intézni. Hát ezek szerint most már nem is fogja megtudni. Hát ez az, nem is fogja. Ho. De figyelj, ha nem gázolom el, Már hulla lennél.
Á, a medve nem tenne ilyet. Gondolod, azért ne vegyél rá mérget. Figyelj, hát nem is ez a probléma. Hanem, mi a probléma? Az a gond, hogy szerintem a medve bele akart elintézni engem, vagyis hogy a hullával érted, hogy magát... Őt bérelte fel, hogy eltüntesse a hullát. Vagyis saját magát. Vagyis, hogy... Ciki. Atya úristen. Ciki. De előbb-utóbb rá fog jönni. Hát előbb-utóbb. Ez meg ki a franc? Gyere, húzzuk ki a francba. Jó. Húzd már bejön. Mi a fasz lehet ez? Tudom én. És ez meg ki a fasz? Állja meg! El kell tüntetni ezt a Halló? Engedjétek be, az én emberem. Oké, nincs semmi gond. Béla vagyok, az állat. Rapid nem tudott eljönni, úgyhogy én jöttem helyette. Ez volna itt a... Jó. Rendben, nem túl vészes. Üljünk le, beszéljük meg, jó? Tessék, parancsolj. Hogy? Mondtam, hogy te kezdhetsz? Foglalj meg. Így, csak vicceltem. Hát tökbe vettem. Na, akkor üljünk le. Üljünk le, tessék parancsolni. Ülj csak le. Inni valamit? Hozhatok? Nem inni jöttem, hanem hullát takarítani. Ja, már megint bevettem majdnem. Nem vicceltem, öcsi. Ez komoly dolog. Jó, akkor leülök. Én meg leteszem a kabátját. Kabátodat. Rendben. Melyik őtök gázolta el? De én voltam. Én. Kocsin vannak nyomok? Vannak, de már letakarítottam. Helyes. A szar se ér. Na mindegy, majd ellátjuk azt is. Oké. Ezzel most mi olyan kurva vicces? Semmi. Jó. Mindjárt beteszik egy műanyag zsákba. Ja, van fekete. Nem kurva mindegy, hogy milyen színű. De mindegy. Helyes. Most szépen levisszük a kocsihoz. Most fényes nappal. Mert hogy Hát nem félsz, hogy meglátnak? félni. Én csak egy dologtól félek ezen a kurva világon. Tudjátok mitől? Nem. A műholdaktól. Műholdaktól? Igen, gondolj csak bele. Felnézel az égre, kinézheted a szemed, bazd meg, akkor se látsz kurvára semmit. Pedig ott vannak. A műholdak. Műholdak. Igen. És ők látnak téged. És soha nem tudhatod, hogy éppen egy rohadt amerikai pervez, vagy egy ruszki köcsög állat mikor néz téged. Amikor mosod a pöcsödet, vagy ilyesmi. És ez félelmetes. Félelmetes, és tudod miért? Mert te nem tudsz róla. Helyes. Akkor most levisszük a kibaszott hulládat a kocsiba. És imádkozunk, hogy nehogy egy kurva műhold éppen felettünk legyen. Oké. Világos? Világos. Na most még nem kezdjük el. Fél perc múlva telefonálnom kell. Fél perc múlva. Pontosan. Köszönöm, hogy ilyen hamar el tudtál jönni. Ugyanis semmi. Sajnos rapidot nem tudtam elérni. Rapidot. Igen, ilyen esetekben ő szokott segíteni nekem. Meg mindenféle másban is. De a képtelenséggel élni. Fejlett, hogy megtudta, szóval, hogy elintézett valamit, nagyon megbíztam. És hogy ma délután átjön a fotókkal, de nem jött.
és nem veszi fel a telefonját sem. Értem. Bosszantó, különösen mert téged nem ismernek annyira. Megbízhatsz bennem. Persze tudom, de nálam a bizalom elég különös dolog. Értem. Ismered Britney Spears-et? Igen. Szerintem ő a világ mindenség legnagyszerűbb embere. Az ő kedvéért meginnék egy üveg benzint is. Hú, de szereted Britney Spears-et? Én imádom Britney Spears-t. Helyes. Szóval egy hullát kell eltüntetni. Elég kényes a helyzet, de mivel te is ugyanúgy szereted Britney-t, mint én, megbízom benned. Itt a barátom címe, segíts neki eltüntetni a hullát. A fizetség nem marad el. Rendben. Ha minden rendben lesz, máskor is számítani fogok rád. Megtiszteltetés számomra. Megbocsátasz egy percre? Halló? Igen. Nem. Igen. Nem. Na ez az. Ezt ki nem állhatom. Levült ez a masina. Már másodszor. Először is egy fontos hívás közben. Látod, erről van szó. Kezedbe adják ezeket a baszkokat, és reklámozzák őket egyfolytában. Te megveszed, használod, tessék, lemerül, folyton lemerül ilyenkor, nem több, mint egy használatlan kis darab. Mostantól 4 óráig nem használhatom. Hát, fel kell tölteni. Igen, pontosan erről beszélek. Addig is lehet használni. Na ez itt a tévedés. Ebben a készülékben egy nikkel-metál hidrid akkumulátor van, amit teljesen le kell meríteni ahhoz, hogy föl tudja tölteni. Mindenki azt hiszi, hogy akármikor föltöltheti, de ez nem így van. Ahhoz, hogy a celláskák teljesen föltöltődjenek, le kell meríteni, és föl kell tölteni, közben hűvös száraz helyen kell tartani. Nos, ezt nem tudtam. Megtenni nekem egy szívességet? Persze, meg. Pontosan 16-15-kor hív fel nekem egy ottani barátomat. Ott én is ismerem. Annál jobb. Mondd meg neki, hogy a 2 étel 3/4 része 6-os szakaszba lépett. Ő érteni fogja. Megértetted? Meg. Ezután hív fel apját, és mondd meg neki, hogy ha este 6-ig nem jelenik meg fotókkal, akkor este 6 után már nem fog jó kedvembe találni. Megjegyezted? Meg. Helyes. Rendben. Most menj kérlek, és intézd el a hullát. Otto? Béla vagyok. Igen, Béla az állat. Medve nevében telefonálok, és azt üzeni, hogy a 2 tétel 3/4 része a 6-os szakaszba lépett. Igen, a 6-os. Viszont.
Merülni fog, ha ezt megtudja. Ne, kérlek. Figyelj, medve nem tudhatja meg a dolgot. De bizony meg fogja tudni. Ne. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me sing a prayer for someone I really could care for. Without love of my own. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream. Na pöcsök, merre vannak? Ne menjetek sehova. Most pedig szórakozunk egy kicsit, jó? Beszéljük meg, figyelj. Ez nem a Pontiacod? Hú, bazd meg. Összekarcoltad, bazd meg? Blue moon. Na jó van. Teljesen oké ez a szituáció, de most minket innen ki a fasz fog kiszabadítani? Ez a terv, bazd meg! Ha az olyan anyád, aztán... Honnan tudjam, miért szerinted én csináltam ilyesmit? Picsába, bazd meg! Ezzel nem oldunk meg semmit. Mi ez a hang? Ez meg mit a fene? Na hát... Egész jól nézel ki ezen a képen. Oszi bácsi, te meg mit keresel itt? Elfogyott a chipszem otthon. Hát átjöttem. Megyek, keresek. Ez meg ki a fasz volt? Nyugi, ez csak Oszi bácsi, teljesen lökött nem kell tartani tőle. El sem hiszem, hogy ekkora szerencsénk legyen. Biztos, hogy nem lesz gond belőle? Biztos, biztos. Oszi, gyere csak! Szóltál? Figyelj csak, mit veszel észre a szobámba? Szobában?
Hol találtad meg a Pontiacot? Apám, ez beszólás. Nekem miért nincsenek gyermekonaim? Figyelj, Oszi, gyere csak! Oldozz el engem meg a barátomat. Oké! Figyelj! Ne, használd a kést! Használd a kést, Ott ott egy van a kés. fekvőbaba mellett. Ott. Ja, oké! Oké. Az meg, de ne így! Jó van már. Nekem mennem kell! Hát ez remek. Most már van 2 hullánk, amit eltüntethetünk a rohadt életbe. Legalább azt addig vártuk, meg ez a szerencsétlen elmondja, mit akar csinálni a hullával. Szerintem el akartál ásni. Aha, mégis azt mondta, hogy mi tegyük be a kocsiba. Tudod mit? Nekem már kurvára elegem van ebből a napból. Neked mi a véleményed? Hát szintén. Akkor most azt csináljuk, megfogjuk ezt a 2 szart. Levisszük a kocsihoz, engem nem érdekel semmi. Berakjuk, aztán tudok egy helyet a Dunánál. Én is. Így van. Vagy bedobjuk a vízbe, hogy elássuk, de most már elegem van belőle. Dobjuk. Jó van. És mi lesz medvével? Hát figyelj. Feljövünk. Azt mondjuk, az ember elintézte. Elintézte. Helyes. Nem hittem volna, hogy befér mind a kettő. Igazad volt. I can see clearly now the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. It's gonna be a bright, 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 bright. Halló? Medve? Rapid. Ja, megvan az emberünk. Csináltál képeket? Aha, képek is vannak. Hát, nem fogod elhinni. Medve? Ott vagy még? Már megint leveled ez a vacak, mindig ezt csinálja. Medve! Halló! Kurva élet! Spin me around, I'll be
Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. And then there suddenly appeared before me, the only one my arms could ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon had turned to gold. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Baba doom bam blue moon. Ez meg mi a fasz? Mégis mit gondolsz egy hulla? Hát hazafelé jött, gyerünk. De ne kérdezősködj, bazd meg, hanem hozd ide azt a kurva kreszkönyvet. Hányszor kérjem? Nesze. Ezt nagyon hamar megtaláltam. Azért egy picit. Na, gyerünk! Te dumálsz, aki egész nap a kengyel futó gyalogkakukot nézi? Egy pillanat, Tom és Jerryt nézek, ez nem pontosan ugyanaz. Hát kurvára nagy különbség, hogy egy patkány üldöz egy macskát, vagy egy berét, egy egeret. És ha anyád előtt betoppan? Soha nem jön be a szobámba. Aha, gondolod te. Jó, rendben, addig betesszük az ágy mellé a pornók közé. Legalább ő sem unatkozik addig. Aha. Ha. Az ágy alá. Ez az ágy alá. Ja, az ágy, miért? Az ágy mellé. Akkor még egyszer. Ezt a trükköt alkalmaztuk, amikor beledöftünk a hullába, nem igaziból döftünk vele.